Sziasztok! Egy botos zónaedzésre invitálnálak most meg benneteket. Azt szeretném kérni, hogy az edzés előtt mindenféleképpen melegítsetek be, a végén pedig nyújtsatok le. Ez egy rövid kis videó, a bemelegítést és a nyújtást nem tartalmazza. Amire szükségetek lesz az edzés során, az egy bot. Ez lehet egy felmosónyél, egy seprőnyél, vagy ha van otthon egy rendes tornabot. Nálam most éppen egy felmosónyél van, ez teljesen tökéletes lesz az edzésünk során, illetve még egy polifon fog kelleni. Jó? És akkor szerintem csapjunk is bele. Az első gyakorlatunk lent van a talajon, leteszed magaddal párhuzamosan szépen a botot a talajra, egy kicsit távolabb helyezkedjen el a szőnyegektől, lejövünk alkartámaszban, ugye a váll és a könyök egy vonalban helyezkedik el, kiemelkedünk, és a gyakorlat pedig bot elé érint, mellé érint, vissza, és kétszer engeded a medencét. Érint, érint, vissza, enged, enged, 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 menjen még, nagyon jó, enged, enged, érint, érint, zárod, le, le, na még, érint, érint, zár, le, le, érint, érint, zár, le, le, érint, érint, zár, le, le, tovább, érint, érint, zár, le, le, még 4, érint, érint, zár, le, le, érint, érint, zár, le, 2, érint, érint, zár, le, le, és egy érint, érint, zár, le, le. Szuper, jöhetünk fel. A második gyakorlatunk az egy kardió lesz. Kicsit előrébb jövök a szőnyegen, hogy lekardiózom ezt a kis fenyőfát itt mögöttem. Inga lesz, hozzá a kar pedig egy ilyen mozdulat, jó? Szépen nyújtva vannak a karok, és így lefelé mozgatod a botot. Hopp! De gyerünk! Hú-hú! Has behúz, vállak lent vannak, nem húzott fel. És szépen megy az inga. Nagyon jó, na még. És tovább. Menjen még. Még egy kicsit. Na még, gyere. Dolgozik a kar is szépen. Na még picit. Ja, szuper. Harmadik gyakorlatunk, az egy mérlegállás lesz. Szélesen fogod meg a botot, jó? A kar az az lesz, hogy ide hátra kell, hogy vezesd a botot, és vissza, tehát jó szélesen kell, hogy megfogjad. És a tartólábat pedig laza. Has behúz, és innen jövünk szépen fel, hátra, vissza, és enged, gyere! Fel, hátul, vissza, enged, fel, hátul, vissza, enged, fel, hátul, vissza, enged, fel, hátul, vissza, enged, emeled, hátul, vissza, le, fel, hátul, vissza, le, fel, hátul, vissza, le, és még egy gyere, fel, hátul, vissza, és le. A negyedik gyakorlatunk pedig letesszük a botot ide magunk mellé a talajra. Ez is egy kardió lesz, előre-hátra szökkenünk, majd hopp, átszökkensz. Itt is előre-hátra szökkensz, hopp, visszaszökkensz, jó? Jó? Na gyere, figyelj! És hopp! Gyerünk! Hopp! Szök! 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 Jó! Szuper! Jöhet is
is a második körünk belőle, jó? No, ugye onnan indultunk, hogy letesszük párhuzamosan magunkkal a botot, oldalsó alkartámaszba jövünk, szépen behúz a has, kiemelkedünk, előre, mellé, zár, előre, mellé, zár. Ja, és kétszer engeded, majdnem elfelejtettem, elé, mögé, zár, enged. Spórolni akartam, figyeltétek? Enged, zár, enged, zár, enged, elő, zár, enged, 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 még van, csak mondom. Enged, zárok, enged, enged, még 5, zár, enged, 4, enged, 3, enged, 2, enged, és 1, enged. Szuper! Jöhet az inga. Tudod, ez a mozdulat van. Na gyere, ki! Az. Még. Hasbe húz, vállent, hosszú a nyak. Gyere még! Kész! Na! Jön a mérlegünk. Szélesen fogjuk a botot, tudod? Hátra kell, hogy vezesd a kart, nézd meg, mi az a távolság, ami jó lesz neked. Tartóláb laza, has behúz, vállak lent, nem húzzuk fel. Jó? Mérleg, hátra húz a kart, és visszamehet. Fel, hátul, vissza, enged. Fel, hátul, vissza, enged. Fel, hátul, vissza, enged. Fel, hátul, vissza, le, fel, hátul, vissza, le, fel, hátul, vissza, le, fel, hátul, vissza, még egy van, fel, hátul, vissza, és engeded. Szuper! Letesszük a botot, indulhatunk most a másik oldalról, csak hogy meglegyen az egyensúly, bár hát mindkét oldalra dolgozunk, csak a játék kedvéért előre-hátra szök, és átszök, jó? Gyere! Hopp! És át! Gyere! Hopp-hó! Na még! Tolj! Kész vagyunk! Remélem, hogy tetszett nektek ez a röpke kis botos edzés. Ha igen, akkor még akár letolhatjátok 2 körben. Köszönöm, hogy velem edzettetek. Puszika, sziasztok!